Hiheted, ha mondom, s itt a bizonyíték. Nézd, nézd, micsoda húsok. És azt merte mondani, hogy a gyerekeink, ha majd nagyok lesznek, egymásé lesznek. Egymásé lesznek? Azt már nem. Soha. Az én Ilonkámat soha nem veszi el az a rongyos kódis. Akármi is esség, de a vagyonunkba be nem ül egy ilyen. Nem. Inkább megölöm. Ha? Úgy van. Megölöm. Jó napot, asszonyság! Hozta Isten, mi áradban errefelé? Ó, Istenkém, hát már előbb kellett volna, de hát annyi a gond, a gazdasággal nem jutottam hozzá. De már régen gondolom, hát csak megnézem a szomszédasszony meg ezt az édes, aranyos kisfiút. Nem szenvednek-e hiányt valamiben, nem segíthetnék-e a magam módján? Nagyon, nagyon kedves. Tessék már leülni, hová is. Talán ide, ha lehet. No, hagyja, kedves, hagyja. Megállok én a magam lábán is. Hát mondjam, miben segíthetnék? Miben is? Hát talán, ha adhatna nekem valami munkát, amit itt a gyerek mellett elvégezhetnék. Kosarat fonnék, vagy akármi más, és a fizetség csak annyi, hogy ami a konyhán megmarad, abból kaphatnék egy kicsit. Ugyan már, kedves szomszédasszony, hát van elég munkája a gyereke mellett. Aztán, hol mi maradékon szégyen szemre ne tengődjön, ha már elfogyott az a csodás keresztelői lakoma. Hanem hát mondanék én valamit. Ezt az édes aranyos kisbabát egy időre magamhoz venném. Legalább ő ne szenvedjen hiány semmibe, hadd fürödjön tejbe, vajba. Magához venni? Nem, az már nem lehet. Az én kis Jánoskám. Ugyan már, kedves szomszédasszony, hiszen nem a világ végére vinném, csak ide a hetedik házba. Tudom, azért mégis. Csak arra gondoljon, nálunk úgy is van egy, könnyebben gondozzuk. Kis Ilonkám mellett van cseléd, van szolga. Már egyet vagy kettőt, nekünk nem nagy teher. Maga meg addig is a megélhetésre több gondot fordíthat. Édes kisfiam. Lesz neki korbeli fajtása legalább. Úgy is azt mondta a Kent koma asszonya, a nagyok lesznek, egymásé lesznek. Istenem, mit tegyek? Hát, tán jobb dolga lesz. De mi mennyire, hogy jobb? Maga pedig, amikor akarja, mindenkor láthatja, hiszen itt lesz közel. Jaj, ez a szegénység mire rákényszerít? De ha azt nézem, hogy ő neki legalább jobb dolga... Úgy van, bizony, úgy van. Csak erre gondoljon. Első, hogy ő neki már jobb sorsa legyen. Nem is tudom, hogyan köszönjem meg, amit értem. Ó, nem jár ezért hála. Közös a mi sorsunk. A szegény jó uraink együtt lelték halálukat, legalább az árváik együtt nevelkedjenek. Jól van, odaadom, de ugye láthatom akármilyen gyakran. Minden nap is akár. Tessék, és köszönöm, hogy olyan jó van. Jól van, már egy szót se. Te kis csimpilimpi. Sára, gyere hamar! Itt hozom a kölyköt! Sára, hol a kosár? Na, itt van! Hol a kosár? Na, csak bele gyorsan! Így né! Itt van ez a hajtű. Szúrjuk át a szívet. Ugyan minek a vér? Bele a folyóba lemerül ez hamar. Ide néz! Anya jegy! Szív alakú jel van a melle közepén. Ilyet sose láttam. Most láthattad már? Pakold be és fogjad. Így, né. Mehetsz, kódis, te már sose leszel az én kis csillagom ura. Az egyszer bizonyos. Nem lesz a kis hugom, keresztlányom, a tiéd, te rongyos. Most aztán siessünk, majd megássuk a sírt, ahogy kigondoltuk. Én majd reggel korán hírét viszem neki, hogy az éjjel meghalt. És el is temettük. Mondjad azt, hogy sürgős volt, mert fertőző nyavaját hoztunk be vele, és értünk, hogy ránk is ránk ragadt. Úgy lesz. Már is vigyük. Micsoda ezed van. Gyerünk!
Vége. Nincs már mentség. Ej, tanuló tündér, tudod, a reményt sosem szabad feladni. De én azt tanultam, holdat feltámasztani nekünk sem szabad. Talán nem is tudnánk. Nem mint halott még az, akit halálra szántak. Gyere csak, libbenjünk utána. Libbenjünk! Csendben ringatózva hajókázott ide ez a pici János. Jaj, most oda koccant a malomkerékhez. Jaj. Megint kis hitű vagy. Figyelj csak. Hát ez ki? Vizimulná. Ez meg mi a csuda? Elakadt a kerék. Mióta az eszemet tudom, nem esett meg, hogy... Nicsak! Asszony! Lássál csodát! Feleség, gyere már! Mi történt? Gyere ide, gyere! Hát ez mi? Ezt hozta a folyó. Kitett gyermek. Él. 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 És fog is élni. Ugye felneveljük, mint a sajátunkat úgy tartjuk, anyukom. Látod, milyen a sors. Nekünk nem lehetett, kaptuk ajándékba. Miénk leszel. Milyen? Hamar! Tejet neki meg puha kalácsot! Ki tudja, mióta hányódott a folyón! Gyerünk hamar! Hamar! Most már jó kezekben vagy, te kicsi fiú. Itt gondod viselik. Most hát elillanunk, de találkozunk mi még. Ha 2x9 év elmúlik, majd újra erre jövünk. Addig minden jót, Jánoska. Növekedj! Testben és lélekben gyarapodj! Gyarapodj!